2023. július 3-a van, szombat reggel elindulunk Romániába. Egy picit tudom, rég volt már most videó fölrakva, elnézést kérek, de itt a háttérben a ház, ami látszik, itt tatarazás volt egy másfél hónapig, úgyhogy az időm nagyon elszaladt a motorozással is, meg a videókészítéssel, de ígérem, hogy innentől fogva azért picit próbálom pótolni. Úgyhogy a mai terv Brassóig eljutni, és holnap meg szépen vissza, közben esetleg ami kis látványosság van, azokat megnézegetjük. Cél Brassó, olyan 660-70 km-re tervezem, útra föl, irány Kizombori határátkelő. 15 fok elindultunk akkor Makóról, irány Brassó. Átértünk a határon, Magyarvár természetesen forgalmi engedély, személyigazolvány megvárakoztatott minket, és a másik tanulság, hogy 6 órakor ne gyertek a román határa, mert akkor van váltás. Vár. Elképesztő, hogy micsoda mértékben fejlődik a rengeteg ház, ami épül. Az előbb nem fotóztam itt a város szélét, ahogy jöttünk be itten a határ felől, de elképesztő, hogy micsoda fejlődés van. Amire lehet készülnötök, Lugostól Varázssebes irányába borzalmas nagy forgalom, kamionforgalom van az úton, úgyhogy erre ezt kalkuláljátok be, ez a szakasz ez nem egy túl haladós dolog. Most már látom, hogy a kamionosok miért szerettek a mi pályáinkon 90-nel előzgetni, hát itt a mellékúton mennek 100-al. Lassan hátszegön vagyunk, itt azért már a kis hegyek azért látszanak elég szépen, és eljöttünk körülbelül a Makótól olyan 200-240 km. Nem tudom, a kamera visszaadja, ott fönt a teteje még havas, 6-ó, 3-án. Ez jól néz ki. Aha. Jó. Itt viszont már arról kezdtünk el beszélgetve fölnézve az égre, hogyha elkezd csipogni az eső, akkor álljunk meg, vegyük fel az esőruhát, hogy ne ázzunk nagyon szét. Körülbelül 10 kilométert mentünk el, és az esőruha följött ránk. Ezek a felhők azért mutatták, hogy komoly esőbe fogunk beleszaladni. Néztem a GPS-t, Brassó még 350 km, de az eső nagyon elkezdett esni. Régóta járunk itt túrázni, de ekkor esőben én úgy gondolom még nem motoroztunk. Itt a hang egy kicsit elszállt, viszont azt próbálom elmondani, hogy régóta túrázunk, de ennyire még nem áztunk el. A bakancsom az teljesen szétázott, tocsogott benne a víz, a sisak félig fölázott, a kabát és a nadrág bújja is félig az esőruha alatt tiszta víz volt. Viszont a panoráma, ami elég tárult, az lenyűgöző volt. Egyetlen egy dolog, ami nagyon nem szimpatikus még mindig Romániába, hogy a szemetet nagyon szétdobálják. Szevasztok, második nap reggelünk, Brassóba vagyunk a szálláson. Tegnapi napunk katasztrófa volt, én ilyet még nem értem.
pedig egy pár éve motorozok én is, de akkor eső kapott el minket olyan 350 km-en keresztül, hogy bőrigáztunk. Az volt a mákunk, ott a háttérben lent látszik, van a gázkazán, a szálló. Fűtés egész éjszaka ment, és ki voltak nyitva az ablakok. Szállásról annyit így reggel gyorsan, csak tegnap ugye nem videóztam. Ez 34 000 forint volt 4 főre, egy éjszakára. Brassó külvárosában található. Mutatom. Két hálószoba van. Annyi kibasztunk magunkkal a foglalásnál, hogy az egyik hálószobában csak egy ágy van, meg egy ilyen kanapé ágy, de elvileg 4 ember azért elfér rajta. Van egy kis konyharész, meg a fürdőszoba. Ugye a szállás tökéletes volt, ebben semmi probléma nincsen, úgyhogy tudom ajánlani. Ja, és persze reggel volt kávés kapszula, üdítő a hűtőbe, úgyhogy korrekt volt a szállás. Igaz, hogy ami hátránya, hogy padlástérben van, és föl kell baktatni a csomagokkal, de hát ez ilyen általában motoros ide kapja a szállást. Na akkor irány haza. Reggeli órák azért csak nem akartunk úgy elszaladni Brassóból, hogy legalább a főteret ne nézzük meg, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy motorral begyívünk, reggel 8 óra van, legalább nincs nagy tömeg így a látnivalók közt. Mutatom, hogy mi az első célpont. Nem más, mint a Fekete templom. Csodálatos. És ott fönt pedig a Brassó felirat. Templom után pedig bejöttünk ide a főtérre még legalább ezt megnézni. Gyönyörűen látszik a Brassó felirat innen is. Házak pedig gyönyörűek. Jó, a szökőkút még most az nem működik a közepén. Én azt gondolom, hogy ez legalább 1-2 napot itt ez a város ez megér. Elhagyjuk Brassót, és irány hazafele, 565 km-t ír a GPS, 9,5 óra, majdnem 10 óra hossza az út. Bízunk benne, máma nem kap el akkor eső, mint tegnap. Úgyhogy az időjárás most azért kicsit bizakodóbb, biztatóbb. Viszont Brassónak a főtere az gyönyörű. Lefordultunk a Marosvásárhely fele vezető útról a DJ 105A nevű útra. Innentől fogva úgy tervezzük, hogy hazafele szépen majd csak egy ilyen mellékutas történetön megyünk 500 km-t, főutat elkerülve. A terv tulajdonképp most az, hogy ezen az úton, vagy ezeken az utakon szépen végigurulunk. Hogyha véletlen az eső nagyon elver minket, mint a tegnapi nap, akkor fogjuk magunkat, irányt váltunk, azt fölmegyünk a pályára. Azt gurulunk akkor a pályán hazafele, de egyelőre a mellékutas 500 km-t preferáljuk, úgyhogy nézzük, hogy milyenek lesznek ezek az utak. Elvileg a Google-ön végignéztem, hogy járhatónak mondható, majd kiderül. Lovnic. És látod, építkeznek lejjerbű. Ez egy gazdag John Deere-os. Itt az út minősége, azt mondja, hogy mi ez? 105-an vagyunk még mindig. Ez azért hagy némi kívánnivalót maga után. Kimondottan én azt gondolom, hogy túramotornak való. Berakták a gajat a nagy lyukba.
Szávasztok, szép testvéreim! Császtok! Nézd ezt is! Nyomjad neki, hello! Ott egy medve. Ez nagy kutya. Azt hittem, hogy medve. Anyád, az a harapós anyád. Ez igazi Balkán. Magazin előtt eldobva a bicikli. Én egyébként nagyon bírom ezeket a részeket. Nézd be ezt a házat. De durva. Az út minősége nem sokat változott. Én azt gondolom, hogy körülbelül majdnem olyan 70-80 kilométert jöttünk már körülbelül. De az út az végig ilyen. Ez jól néz ki. Köröztöztük az autópályát, 107A nevű úton vagyunk. Viszont ennek a minősége egész tökéletesnek mondható. Nem túl széles, de forgalom sincs rajta. És én úgy gondolom, hogy a Marosnak a meder menti haladunk, vagy mellette haladunk szépen. 300 kilométerre vagyunk Makótól, és mellettük is ott a Maros. Meg most a Tiger mellett is itt a Maros. Tök jó látni ennyi 100 kilométerre is. Még a 107A. Átértünk egy másik megyébe, és innentől fogva meg zsírúj aszfalt van. És jobban kiszélesítve is. Azért ilyen is van az utakon, hogy az útépítés az folyik. Ahhoz, hogy ilyen jó úton járjak, ahhoz ilyennek is lenni kell. Közben nézem, hogy miért nem maradtak. Terv a következő, úgy ütöttük 200 kilométerre a határ előtt, hogy innentől fogva most már majdnem dél alatt vagyunk, hogy fölmegyünk a pályára. Arad 126 km pontosan, úgyhogy visszafele ezt a utános pályán fogjuk megtenni. Hazaértünk a kétnapos motoros túráról, és igazából megint ez arra volt jó, az 1200 km, hogy újabb tapasztalatokat szerezzünk. És ez a tapasztalat nem más, amit esetleg jó tanácsként el tudok mondani nektek, hogy egy kétnapos motorozásra is úgy induljatok el, mintha egy hétre mennétek 8 napra, 10 napra. Mert mi most teljes mértékben úgy jártunk ebben az esővel, hogy nem nagyon volt nálunk semmi, nem voltunk fölkészülve, nem volt nagyon váltóruha. Az volt a nagy szerencsénk, hogy a szálláson tényleg a radiátorra fölbírtuk pakolni a cuccokat és megszáradtak, úgyhogy sok minden, telefontöltőt nem vittünk, fordítót nem vittem magammal, úgyhogy elég sok olyan dolog maradt itthon, amit igazából csak el kellett volna vinni, be kellett volna dobni a szatyorba. Ezt nem tettem meg, mert 2 napra minek vigyük magunkkal. Úgyhogy így alakult, ebből tanultunk. A Balkán túrára bízok benne, hogy azért nem így fogunk fölkészülni. Úgyhogy ha nem tetted még meg, kérlek lájkold a videót, iratkozz fel a csatornára, azt megköszönöm. Lassan az 1000 feliratkozónál vagyunk, ami nagyon nagy szám számomra. Tedd meg, ne halogast, hogy az 1000 feliratkozó mög legyen. És akkor a következő részben most már tényleg el fogom mondani, hogy mi az a motoros biztonsági cucc, amit vásároltam, és most ezen a romániai túrán már rajtunk volt. Ezt be fogom mutatni. A következő epizódban találkozunk. Szevasztok!